javaslatot. Dr. Bakó Krisztináé a szó. Nagyon szépen köszönöm a szót, és mindenkitől előre elnézést kérek, hadarni fogok, mert túlságosan sok lesz a mondani valóm. Egyébként azt is szeretném elmondani, hogy köztünk is volt egy komolyabb vita a tekintetben, én amellett kardoskodtam pont azért, amit az imént a polgármester úr is mondott, hogy ez nem tartozik egy 30 000-es kisváros képviselőtestülete elé, ez a nagy politika, méghozzá nem is országos, hanem nemzetközi nagy külpolitikai kérdés, amiben szerintem Budaörsnek semmiféle kompetenciája nincs, hogy ez ide kerül, az egy nettó kommunikációs nem is tudom, minek nevezzem, médiahacknek, vagy mi a megfelelő kifejezés, aminek, hogyha mi ebben a megtárgyalásában részt veszünk, akkor gyakorlatilag dróton rángatott marionett bábuként mondunk el olyan érveket, amikre előre megírt szövegekkel lehet majd jókat válaszolni, és én erre amellett kardoskodtam, hogy erre nem kell itt terepet adni, viszont el tudom fogadni mindenkinek azon érvelését, hogy erkölcsi kötelességének érzi, hogy ez ügyben kifejtse a saját álláspontját, és ezért most én is meg fogom tenni, ha már ez itt van, és nem került le a napirendről, ahogy szerintem egyébként helyes lenne. És akkor mondok néhány dolgot, amit ezzel kapcsolatban szerintem fontos tudni. A migráció valóban régi és komoly probléma az európai életében, már 1600 évvel ezelőtt is az egyébként görög migránsok által alapított római birodalom végleges szétesését is migráció, tehát az úgynevezett népvándorlás okozta, vagy ha az 1000 évvel ezelőtt történtekre gondolunk, akkor Európában egy egészen messziről, keletről, Belső-Ázsiából érkező idegen kultúrájú, erőszakos nép végigdúlt Európát, lopcsalt, hazudott, gyújtogatott, mindent bevetett, majd még ráadásul még földet is, azaz hont foglalt magának. Ezek után ezt fontosnak tartom azt is elmondani, hogy nem értek egyet azzal, bár jogilag cáfolhatatlan, hogy egy szuverén államnak, amely egy szuverén államok szövetségében létező államalakulat joga van saját döntéseket hozni, és joga van a szolidaritást megtagadni, rászorulóktól, elesettektől, háború, illetve halál elől menekülőktől megtehet ilyet. Szerintem viszont morálisan ez tökéletesen indokolhatatlan, és ez semmilyen formában én személy szerint biztosan nem kívánok közösséget vállalni. Annál is inkább nem, mert a szolidaritás területén Budaörs városa egészen kiemelkedő politikát folytat. Olyan páratlan támogatási rendszerünk van, amire az országosan is a csodájára lehet járni. Ezért is nagyon sajnálom, hogy erről a kérdésről itt beszélni kell, és gyakorlati szempontból is teljességgel értelmetlen, mert az mi itt meghozott elvi döntésünknek semmiféle súlya nincsen a nagypolitika színpadán sajnos. Ráadásul az előterjesztés is keveri Gizikét a gőzekével amúgy, és akkor még ragozhatnám, mert hogy az a helyzet, és ezt most az imént képviselőtársam is elkövette ezt az óriási hibát, amire elapszik egyébként az egész médiakampány, ez egy nettó hazugság, nincsen szó betelepítési kvótáról, ez egy átverés. Ez egy szemenszedett hazugság, mert nem betelepítési kvótáról van szó, hanem az eredeti szövegekben, ami angolul van, és ha bárkit érdekel, én ide elhoztam az eredeti angol határozati szöveget, amihez a fordítás is mellékelve van mindazoknak, akik esetleg a túloldalról nem bírják ezt a nyelvet. Arról van szó, hogy menedékkérők áthelyezési mechanizmusáról beszélünk. Ilyen típusú kvóta van 2 darab uniós döntésben megfogalmazva, amely azt írja elő, most olvasni fogok szó szerint, hogy mennyi menedékkérő menekültügyi eljárását kell az adott országban lefolytatni. Nem azt, hogy hányat kell letelepíteni. A menedékkérők átmeneti elhelyezést szoktak kérni, nem letelepednek. Letelepedni, aki akar, arra viszont betelepülőnek vagy bevándorlónak hívjuk, azokra semmiféle Európai Uniós se határozat, se javaslat, se semmi nem létezik. Tehát ez 2 dolog összekeverése, más célja nincs, mint hogy rettegést keltsen azokban az emberekben, akiknek se lehetősége, se módja, se kedve, se nyelvtudása nincs ahhoz, hogy ezeknek utána olvasson. Ráadásul nem is beszélek, hogy mennyi milliárdba kerül ez az állami szerveknek, hogy ezt a hergelő propagandát folytassák lassan fél éve. Azt is rendkívül fontosnak tartom megjegyezni, hogy az a határozat, amiről beszélünk, ami menedékkérés, vagy menedékkérők eljárásáról szól, az relokációnak hívják, ez Európai Unió szerte 160 000 embert érint mindösszesen, amiben megállapodtak az uniós tagállamok. 160 000-et Európa szerte, még egyszer mondom, Magyarországra az imént idézett záródokumentum 38. paragrafusának H bekezdése pontosan megmondja, hogy mire utal vissza, ott
Magyarországra vonatkoztatva 1294 ember menekültügyi eljárásáról beszélgetünk, ha ezt arányosan elosztjuk, Budaörsre esne 4, azaz 4 ember menekültügyi eljárásának lefolytatása. Én szerintem azt se vennénk észre, hogyha 4 darab szír állampolgár most beköltözne itt egy lakásba. Nem tudom, hogy miről folyik most ez a diskurzus. És még azt is nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy mi beszélhetünk itt mindenféléről, pártunk és kormányunk fője, a miniszterelnök vasárnap ezt a záródokumentumot aláírta, amelynek a szövege úgy szól, magyarra fordítva, hogy a tavaly decemberi relokációs döntéseket minden elemükben sürgősen végre kell hajtani. Akkor nem tudom, hogy mit kér most a néptől, miért gyűjtögettek nagyon szorgalmasan aláírásokat, mi ellen, ha egyszer a miniszterelnök úgy gondolta, hogy ezt a kvótát bizony végre kell hajtani. Nem értem, át van verve Magyarország, és át vannak verve azok a képviselők is, akik most ezt az indítványt ide benyújtották, és semmi más nem csinálunk, mint hogy egymás idejével játszunk itt, és beszélünk erről, és még én is fogok még mindig erről beszélni, sajnos elnézést, ha már ide került, akkor mondom tovább. Arról a legsúlyosabb része ennek az egész történetnek az, hogy ez a fél éve tartó kerítéshúzogatás, visegrádi négyekkel való összefogás, feszítése, a falig ennek a történetnek most már láthatóak a következményei, és ebben meg végképp szerintem senkinek, semmilyen magyar állampolgárnak támogatólag nem kell részt vennie, az, hogy sikerült érni a mostani Európai Uniós csúcson ezzel az záródokumentummal, amit mi ismétlen még egyszer a magyar miniszterelnök elárulta a magyarokat és aláírta, ugyanis az brit Egyesült Királyságban a nem brit állampolgároktól azok, akik ott dolgoznak, a családtagjaikat érintő családtámogatásokat ezennel megvonták, és ez nem elég, mert ez a határozat, amit most az Európai Tanácsi záródokumentummal aláírtak a miniszterelnökök, ez lehetővé teszi azt, hogy az Európai Unió további államaiban is ugyanilyen intézkedéseket lehessen hozni, ami azt jelenti, hogy egészen vasárnapig azonos jogokkal rendelkező Európai Uniós állampolgárok voltunk, vasárnap óta nem vagyunk, mert Magyarországról eddig körülbelül 600 000 ember ment el külföldre dolgozni, ennek a 600 000 embernek jó részének családja van, aki eddig élhetett azzal a lehetőséggel, hogy a fogadó államnak a családtámogatási rendszerét igénybe vegye. Mostantól a Brit Királyságban erre már nincs módja, és a döntés következtében Ausztriában is és Németországban is ugyanígy megtehetik az államok, hogy megvonják ezt a családtámogatást, erre minden jel meg is van, hogy ezt meg fogják tenni. Tehát nagyon szuper, ez a miniszterelnök elérte, hogy azok az emberek, akik a jobb élet reményében gazdasági bevándorlóként bizony külföldön betelepültek, most ezektől megint megvontak egy juttatást, és akkor ennek a még távolabbra mutató nagypolitikai következményéről szintén nem szeretnék beszélni, mert az valóban már riogatás lenne, hogy akkor mi lesz Schengennel és mi lesz az Unióval. Ez tényleg nagyon-nagyon messzire vezet, és akkor szeretném a jobboldali pártok képviselői által elismert személy szavaival befejezni a hozzászólásomat. Ferenc pápa a következőket mondta. Hogyan is lenne képes az egyház másképpen cselekedni ebben a helyzetben, mint hogy Jézus Krisztus szavaihoz és példájához igazodik? Az evangélium válasz a korunk migrációs kihívásaira az irgalmasság. Úgyhogy mindezekre tekintettel én úgy vélem, hogy ebben a vitában a továbbiakban nem kívánnék megnyilvánulni, és a szavazásban sem fogok részt venni. Köszönöm a szót.